Ciao srácok, hoztam nektek egy MP7 review-t, méghozzá a Tokyo Marui-nak a gázblowback-es verziójáról. Mielőtt belecsapnánk a lecsóba, emlékeztetnélek titeket, hogy vannak még jó kis hókos felvarróim, úgyhogy ezeket meg tudjátok tőlem vásárolni, és ezáltal is tudjátok támogatni a csatornámat, amiért nagyon-nagyon hálás vagyok. Ezt úgy tudod megtenni, hogyha rám írsz az új Facebook oldalamra. Ennyi volt a reklám része, térjünk is rá az MP7-re. Ezt kiveszem előbb. Szóval, miért is kellett nekem egy MP7? 3 indok miatt. Az egyik, hogy ez egy szerintem nagyon ikonikus fegyver, ugye célom vele egy jó kis DevGru impresszió, fog kapni egy Aura 1-es festést, hangtompítót, nagyon finom lesz. Egyébként maga az MP7 nekem a szívemben egy különös helyet foglal el. Már gyerekként egyébként nagyon tetszettek ezek a fegyverek, és igazából az első Airsoft fegyverem egy Well MP7 volt, ami az ászok ásza volt, gondolom nem kell nagyon tovább részleteznem. De nyilván szerettem volna mindig is egy jól működő MP7-et, és így esett a választásom erre. A másik indok, hogy kellett egy jó kis CQB fegyver, ezt nem is nagyon ragozom tovább, ez mindig jó, ha van. Harmadik pedig az SRS mellé szerettem volna egy kicsikét effektívebb fegyvert épületen belülre, és igazából emiatt választottam ezt a fegyvert. Ami miatt magát a Maruit választottam, és azon belül is ugye a GBB verziót, mert szerettem volna, hogyha realisztikus lenne. Nézegettem egyébként a VFC-nek az AEG-t, ugye az új fajtát, hallottam róla elég sok negatívumot, így inkább biztosra mentem. Igen, erről is hallottam, hogy van, hogy a nózi eltörik. Igazából én ezért nem is nagyon akarom addig piszkálni, amíg nincs vele gond. Nem használom túl erős gázzal, egyébként ezen kívül nagyon más hibát nem nagyon említenek. Az VFC AEG-nél pedig ugye benne van a pakliba, hogy nem igazán stimmel minden, elég bonyolult a szétszerelése, úgyhogy megint csak egy pluszpont a GBB verzió mellett, hiszen nagyon-nagyon könnyű szerelni, már egy gumit egyébként cseréltem benne, összesen ennyi az, amit tervezek, vagy csinálok rajta. Nem igazán akarom ezt nagyon tovább húzni, ezt a fegyvert annál, mint amit tud. Nekem arra tökéletes, hiszen amúgy is egy ilyen CQB helyzetben fogom leginkább használni. Ez konkrétan olyan 20 méteres gyönyörű lőtávot jelent, 40 méterig nagyon jó effektív fegyver, azon fölül pedig már mindenre ott van akár az AEG, M4, akár az SRS az arzenálban. Tehát nekem igazából mindenképp egy ilyen CQB környezetre kell, és arra ezt gyönyörűen hozza a fegyver. Rá is térnék magára a különböző elemeire. Ugye első körben van nekünk egy váltámaszunk, ami 3 pozícióban állítható. Tehát egy egész hosszú verzió mellett, vagy állás mellett nagyon szépen jól rá lehet hajolni, magadra tudod húzni a fegyvert, és nagyon kényelmes, de nyilván, hogyha egy kicsit szűkebb a helyzet, akkor akár kisebb állásra is tudod állítani, sőt, akár ugye ebbe a picike kis kompakt verzióba is tudsz vele operálni, főleg mondjuk egy szűk ajtórésnél, egy red dottal gyönyörűen tud működni a dolog. Van rajta mindkét oldalon 2 rögzítési pont, szíjrögzítési pont. Én ide a hátsóra tettem egy ilyen kis parakort fityegő bigyót, azért mert elég szűkek ezek a rögzítési pontok. Egyébként én nagyon nagy fanja vagyok a 2 pontos szíjnak, ennél a fegyvernél viszont inkább 1 pontosat használok, mert nagyon-nagyon picike, nem nagyon visz előrébb a 2 pontos, sőt inkább egy kicsikét hátráltat. Aztán maga a felszíne egyébként a fegyvernek szerintem nagyon jól sikerült, nem csillog, a test ugye ABS műanyag, a rélek azok fémek, ezek fémes hatásúak, tehát szerintem ebből a szempontból jó az anyagválasztás, és teljesen jól néz ki a fegyver. Ezek a festések is nem túl harsányak, nem ütnek el. Van rajta ugye kalibernek a markingja, illetve a Maruinak a markingja itt ezen az oldalon.
Aztán előrébb jönnék, az elsütő billentyűvel kapcsolatban annyi meglátásom van, hogy ugye azért egy gázblowback-es fegyvernél vagy pisztolynál az ember úgy sokszor várja azt a holdpontot, amihez ha elér, és onnan tovább préselem vagy húzom, akkor ugye elsül a fegyver. Na ennél nincs az a karakteres holdpont, tehát préseli az ember, és egyszer csak jön. Hát ez van, akinek nem jelent gondot, nekem egy kicsikét hiányérzetet ad. Az elsütő billentyűnek egyébként a másik funkciója az, hogyha ezt így előre húzzuk, tehát még egyszer mutatom, tár nélkül, ez mondjuk fontos, előre húzod, akkor a hop-up állító kis tárcsa előbújik, és tudod állítani. Maga a hop-up rendszer egyébként nagyon jól működik, ezt ahogy a Maruitól megszokhattuk. Más fegyvereknél ugye, vagy más MP7-eknél tapasztalható, hogy olyan a hop-up állítása, hogy innen előről egy ilyen kis imbusszal kell állítani. Ez most így eléggé érdekesen néz ki ez a látvány, hogy így magadra tartod a fegyvernek a csövét. Nem annyira szerencsés, szerintem ez az állítási lehetőség, sokkal humánusabb ez a megoldás. Egyébként magáról a fegyverről nagyjából ennyi, ami így a fontosabb része. Most nem akarok minden részét elmagyarázni, hogy hogyan működik, mert ha az embernek nyilván tetszik, meg ilyesmi, akkor kitapasztalja. Inkább azzal kapcsolatban, amiket én vettem észre, azzal kapcsolatban beszéltem eddig is. Egy pár játékon már túl van a fegyver, egyébként nagyon-nagyon-nagyon feelinges vele lőni, nekem nagyon tetszik, jellegzetes a visszarúgása. Ahogy említettem, nem használom túl erős gázzal, nem akarom nagyon tönkretenni szegénykét, és ebből következik, hogy a Chrono nem feltétlen mutat neked egy magas FPS értéket, ezt majd mindjárt meg is mutatom, viszont ennek ellenére mondom, nagyon jól tudja azt, amire ez a fegyver egyébként ki van találva, tehát a CQB környezetben. Nézzük is akkor a Chronót. Hát láttuk, hogy nem egy túl bika fegyverről van szó, nem kell nagyon félni attól, hogy nem fognak beengedni. Rátérnék egyébként a tárra, az egy fémtár, ugye gázblowback-es, ez igazából elég nagy súlyt ad hozzá a fegyverhez, illetve magához a felszereléshez is, főleg ha mondjuk cipelsz belőle egy 5-6 darabot, nekem összesen 4 van, tehát 3 plusz tárat viszek, ami nekem teljesen elég. Ami szerintem egy jó pont, ez az újfajta szelep, ami egy kicsit biztosabb működést fog produkálni. Ami egy hátrány szerintem a tárnál az, hogy nincs egy konkrét pöcök, amit úgy le tudnál húzni, hanem ugye van egy kis vájat, ahol be tudod akasztani a körmödet, hát ezt azért így kesztyűben nem egy egyszerű dolog megoldani. Tehát ezt így lehúzod, na, yeah. És akkor ide, ebbe a vastagabb vagy szélesebb nyílásba be is tudod tölteni a VB-t. Nem kell egyébként feltétlen hozzá gyors töltő, nyugodtan szórhatod kézzel is. Ebből a szempontból egyébként jó így a kialakítása a tárnak. Nem eresztenek, nekem eddig ezzel nem volt gondom, reméljük, hogy nem is lesz. Na, és akkor nézzünk egy lövéstesztet. Hát eléggé szeles odakint az idő, úgyhogy ezt azért vegyük figyelembe, meg nem tudom mennyire látszik rendesen, inkább majd a gameplay résznél fogjátok látni, hogy is muzsikál a fegyver.
Dobrze, dobrze. Fogom a jobbost. Dobra. Végre! Hát tudod, mióta követelek? Már kettővel jövök. Szép volt, megadom.